főállásom, de mellette van egy 12 éve meglévő vállalkozásom is. Emellett van ausztriai munkám, egy építőipari cégnél dolgozom, és mellette tanulok, tehát tanulom a németet, és így illeszkedik még ebbe a körbe be az egyetem, amivel nyilván a távlati céljaimat szeretném megvalósítani. Az egyetem többek között nekem a vállalkozásomhoz is nagyon sok segítséget adott már az elmúlt év folyamán is. Én 25 évvel ezelőtt már egy hasonló jellegű diplomát megszereztem, és nagyon sok olyan tantárgyam is volt, például a menedzsment, marketing, pénzügyszámvitel, de sok olyan tantárgyam volt, közgazdaságtan, amit már ott is tanultam, és akár el is fogadtathattam volna, de azért nem kértem ennek a beszámítását, mert hogy úgy gondoltam, hogy 25 év alatt akkorát fordult a világ, hogy egy korszerű tudásra kell szert tenni, és nagyon-nagyon örülök neki, hogy így döntöttem, mert mondhatom, hogy szinte az első órától kezdve rengeteg új információt kaptam, és olyan volt, mintha teljesen más tantárgyakkal ismerkednék, mint amiket én úgy gondoltam, hogy már mindent is tudok. Nem lehet összehasonlítani. Ami nagyon nagy különbség nyilván a szabadság. Tehát az, hogy nem kell bejárni reggel 8 órakor álmosan 2 kávéval, vagy még este 5-6 órakor egy egyetemi intézménybe fizikailag, az szerintem a mai világban elengedhetetlen. Nagyon sokan éljük úgy az életünket, hogy munka, család, sportolunk, ide megyünk, oda megyünk, és nagyon nagy tehertétel önmagába véve mindig az, hogyha az ember egy plusz dolgot vállal az életébe, de ha ez még azzal is jár, hogy fizikailag is utazgatni kell, akkor különösképpen. Pluszban hozzáteszem azt, hogy ezek a képzések még visszanézhetőek, de hát ha még az online alkalmon se tud az ember ott tartózkodni, de a saját időbeosztásához igazítva ezt bármikor, akár éjjel 2-kor visszanézheti, ez megint egy zseniális, szenzációs és korszerű dolog. Ami még nagyon fontos különbség, amit én tapasztaltam, itt az online térben valahogy közelebb tudtunk kerülni egymáshoz. Az interaktivitás, az, hogy az ember sokat tud az oktatóival beszélni az órákon, az közelebb hoz bennünket egymáshoz, az oktatót és a hallgatókat. Egy jó példát is tudok erre mondani. Én nem vagyok egy ilyen reálbeállítottságú valaki, tehát én nagyon humán, és félelmetes dolog volt nekem, mikor láttam, hogy közgazdaságtan, pénzügy, számvitel, hát bevallom, egy kicsit így aggódtam, hogy fog majd ez nekem menni. És például a tanszékvezető asszony, Sipos Valéria tanárnő, látszik az előadás módján, az oktatási technikáján és mindenen, hogy ő valóban egy gyakorlati ember, és ő a gyakorlatban is alkalmazza ezt nap mint nap, és hosszú évek óta alkalmazza, amit oktat. Halkan teszem hozzá, olyan végtelen türelemmel és megértéssel, mint hogyha kisiskolások lennénk, tehát aki egy kicsit lemarad, ő is föl tud zárkózni. Érdekes, hogy az online jelenlét nem akadálya annak, hogy az oktató és a hallgató között legyen egy olyan szimbiózis, hogy érzi azt, hogy ki az, akinek mondjuk egy kicsit többet kell segíteni, vagy elakadunk, akkor nincs az, hogy hajtunk tovább, hanem megáll, és addig nem megyünk tovább, még mindenkinek nem egyértelmű, és mindenki nem érti, és ezek mind a gyakorlatias voltából is fakadnak, de mondhattam volna Körei tanár urat, vagy még nagyon sok mindenkit, tehát ez sok-sok oktatóra igaz. Mindenkinek. Tehát én azt gondolom, hogy a mai világban elengedhetetlen, hogy az ember képezze magát, fejlődjön, amennyit tanulsz, annyi ember vagy. Úgyhogy akik esetleg akár önbizalmat nem éreztek, kellő önbizalmat idáig magukban, azt gondolják, hogy ez egy olyan tőlük távol levő dolog, ami esélytelen, én azt mondom, mindenképpen adjanak egy esélyt annak, hogy jöjjenek el, próbálják ki. Én biztos vagyok benne, hogy aki beül és az első szemesztert végigtanulja, az itt fog maradni és végig fogja csinálni.